Srácok, ez egy új sorozat lesz, mert nagyon rég nem töltöttem fel videót, mert ugye iskola, meg ilyesmi, de hát most rakok fel, ez egy ilyen, nem királyos lesz pontosan, de ilyen, olyasmi lesz, szóval jó szórakozás nektek. Rendben, kisfiam, olyan sármos herceg vagy, olyan büszke vagyok rád. Jó, anya, azért nyugi. Ez csak az első nap lesz a gimibe. Hát, pontosan az első nap. Na jó, még egy utolsó puszi. Még egy utolsó puszit. Én is szeretlek, anya. Rendben, szia kicsim. És már csak pár simi, de... Gyere már, Rozi! Aj! Egy pillanat, nénikém. Úgy utálom, effajtába sieted. Gyere, Rozi, el fogsz késni, itt a busz. Jó, de nem látod, hogy éppen sminkelek, nénikém? Haj. Figyelj, gyere gyorsan, különben nem kapsz ebédet. Hé, ilyenek kell zsarogatni egy kis 15 éves kislányt. Olyan elszomorító. Jó van, hogyha 5 perc múlva nem leszel kint, akkor viszont kapsz egy büntetést. Rendben, szeretlek. Na igen, az a szitu, hogy anyukám és apukám elváltak, mert nem akartak engem. És hát végül egyikőjük se akart, szóval a nagynénémhez kerültem. De ő is eléggé jó fej. Meg persze van egy öcsém Tim. Olyan undorító. Slime-ot rakott. Na mindegy, nem mondom el, hogy hova. Gyere már! Aj! Na jó van, akkor most megyek is Joliba. Na végre! Te egész végig itt hallgatóztál? Igen. Tényleg mindjárt el fogok késni? Csodás. Mármint, miért csodás? Nem lenne csodás, mert itt... Oh! Hello. Hello. Hova mész? Én a másodikra. Ja, bocsi, a harmadikra. Én is. Rendben. Bocsi, de tudod amúgy, hogy hol van az igazgatói? Igen, itt lesz jobbra. Már itt balra. Köszi. Bocsi, nem figyeltem, hogy is hívnak. Én Rozi vagyok. Te? Én Martin. Örültem a találkozásnak. Jó napot! Ó, Martin herceg. Üdvözlöm az iskolánkba. A beiratkozás? Aha. Sziasztok, lányok! Szia, Roszália. Nem az a neve, hogy Roszália. Na, annyi a lényeg, kész van a házunk, vagy nem? Még a matekkal nem végeztem, de holnapra itt lesz. Figyelj, be akarsz kerülni a csapatunkba, vagy nem? Tényleg itt lesz holnapra. Nagyon sajnálom, lányok. Olyan béna vagyok. Pontosan, az is vagy. Így hát 2 hónapig nem kapsz kaját. Meg nem kerülhetsz be 2 hónapon át, nem felvételizhetsz a menő lányokhoz. De lányok! Ja, megszívtad! Rendben, köszönöm, igazgatónő. Akkor mikor hívsz teázni? Mi? Mert ez semmi? Szia, Rozi. Mi a baj? Semmi. Miért lenne bármi baj? Rozi, látszik a tekinteden.
Nincs is semmi baj. Csak rossz napomban. Biztos? Igen, persze. Nagyon örültem, Martin herceg. Majd még a cuccaimat sem hoztam el. Ez két a katasztrófa. Ezt hogy érted? Miért? Már még volt valamit? Vagy valaki csinált veled valamit? Csak annyi, hogy megy ide, be akarok kerülni a menő lányok csapatába, de mert mint én már bent vagyok. Csak olyan boldog vagyok, hogy bent vagyok, ezért eléggé szomorú is vagyok, mert csomó lány esett ki. Hát ez szuper. Ugye, hogyha van kedved kávézni, akkor, vagy valamikor talizni, akkor csak a házim, szia! Még neki is hazudnom kell. Itt eléggé furák az emberek. Angliában nem voltak ilyen furák.